Napsütéses vasárnap volt, és a családi hétvége izgalma volt a levegőben. A férjemmel, Joaóval izgatottak voltunk anyósom meghívásának a tengerparti sétára. Végül is egy luxusüdülőhelyet bérelt, amely tökéletes hely a kikapcsolódásra és a családjával töltött idő eltöltésére. A baráti meghívásnak tűnő meghívás azonban hamarosan életem egyik legfeszültebb helyzetévé válik. Amint megérkeztünk, már ott volt a feszültség a levegőben. Anyósomnak, Donna Cecíliának úgy tűnt, nem tetszett látni, hogy a gyerekeim az unokatestvéreikkel szórakoznak. Csak a medencében játszottak, de neki ez rossz mód volt. Megdorgálta őket, olyan hidegséggel, amit csak ő tudott, és száműzte őket a környezetből. Azt mondta, hogy a gyerekek viselkedése nem felelt meg a hely eleganciájának. Teljesen szóhoz sem jutottam. Nem értettem, hogyan viselkedhet valaki, pláne egy családtag, ilyen kegyetlen módon. Joaó, aki már jól ismerte anyja temperamentumát, megpróbált közben nyárni, de Donna Cecília válasza metsző volt. Ma nem ismerem el ezt a viselkedést az otthonomban, mondta. Abban a pillanatban minden bezárult bennem. A helyzet, amelynek az egység pillanatának kellett volna lennie, rémálommá változott. Egy éjszakán át tartó belső harcok után, és megpróbáltam megérteni, hogyan történt ez, döntést hoztam. Nem engedhettem meg, hogy a gyerekei még egyszer átmenjenek ezen. Szerettem a férjemet, és megértettem az anyjával való kapcsolatát, de mindig a gyermekeim voltak a prioritásom. Úgy döntöttem, ha az én jelenlétemet és a gyermekeimet nem szívesen látják abban a környezetben, akkor nincs okom arra, hogy továbbra is alávessenek anyósom szabályait és követeléseit. Hazatértem, és ahelyett, hogy egyszerűen megfeleltem volna, radikális lépéseket tettem. Joaó támogatásával, akit megosztott az édesanyja és az általunk alapított család, úgy döntöttem, hogy beruházok valamibe, amiről mindig is álmodtam, egy házba a tengerparton. Olyan helyet szerettem volna, ahol a gyermekeimet befogadják, ahol emlékeket teremthetünk mások által szabott korlátok nélkül. Idővel a hely formát öltött, és minden egyes tégla, amit a házba raktunk, visszaadta az elvesztett bizalmat. A folyamat nem volt egyszerű, de végül megkaptam, amit szerettem volna. Egy saját otthont, közel a tengerhez, távol az ítéletektől és a felesleges terhektől. Leírhatatlan volt az a békesség, amit a homokba szaladgálva és nevető gyerekeimet néztem, anélkül, hogy aggódtam volna a kritikus szavak miatt. Egy pillanatra elhallgattam, és még mindig emésztettem a szavait. Egyrészt bizonyos megkönnyebbülést, kis néma győzelmet éreztem. De a másik oldalon a nő, aki mindig is olyan határozott volt, akivel olyan nehéz volt bánni, sebezhetően állt előttem, nem tudta, mit tegyen. Joaó mellettem volt, és várakozó arckifejezéssel nézett rám, és tudta, hogy ezt a döntést meg kell hoznom. Hosszú szünet után úgy döntöttem, nem akarom, hogy a köztünk lévő ellenségeskedés örökké tartson. Hajlandó voltam segítséget felajánlani, de a saját feltételeim szerint. Itt maradhatsz a házunkban, ha tényleg menedékre van szükséged, próbáltam uralkodni az érzelmeimen. De szeretném, ha megértenél valamit, Donna Cecília. Ez az otthonom, az otthon, amit oly sok erőfeszítéssel építettünk. Itt a gyermekeimet tisztelik, és nem fogok eltűrni semmilyen olyan viselkedést, amely miatt úgy érzik, hogy lebecsülik őket. Hosszú csend volt a vonal másik végén. Végül felsóhajtott, és gyenge hangon válaszolt. Értem. És köszönöm. Én nem tudtam, kihez forduljak még. Amikor Donna Cecília megérkezett a házunkhoz, furcsa volt a helyzet. A nő, aki mindig is uralta a családi összejöveteleket, most valahogy engedelmeskedett vendégszeretetünknek. Gyermekeim, akik korábban féltek tőle, óvatos tisztelettel üdvözölték. Tudták, hogy már nincsenek az irányítása alatt, de nehéz volt elengedni azt, amin keresztül mentek. Úgy tűnt, nem tudja, hogyan viselkedjen. A büszkeség, amely korábban áthatolhatatlanná tette, most egyértelműen válságba került. A következő napokban másképp viselkedett. Olyan törékenység volt a testtartásában, amit korábban soha nem mutatott meg. Többet beszélgettünk, mint valaha, és rájöttem, hogy bizonyos szempontból megpróbálja megváltani magát, vagy legalább megérteni, mit vétett rosszul. De Donna Cecília szavai a bocsánatkérés sajátos módjával megmutatták, hogy talán van esély a megbékélésre. Csak a legjobbat akartam mindenkinek, de lehet, hogy eltévedtem.
Sajnálom, hogy nem láttad, amire szükséged volt. A hurrikán elmúlt, az élet ment tovább. A tengerparti ház új kezdetek helyszíne lett családunk számára. Donna Cecíliával együtt élni kihívás volt, de megvoltak a gyógyító pillanatai is. Gyakrabban kezdett látogatni, kevesebb ítélőképességgel és nagyobb hajlandósággal tanult a gyerekeimtől és tőlem. Nem ez volt a vége, amire számítottam, de ez volt a kezdet. És végül ez elég volt nekem. Múltak a hónapok, és egyre bonyolultabbá vált az együttélés Donna Cecíliával. Valójában változtatni akart, de a régi feszültségeket még mindig magával vitte. Hideg hozzáállása néha ismét felszínre tört, különösen akkor, ha a dolgok nem úgy alakultak, ahogy elképzelte. Mintha az irányítás, amivel mindig is rendelkezett a helyzet felett, kicsúszott volna, és úgy tűnt, ez mélyen zavarja. Kezdtem azt hinni, hogy lehetséges a békés együttélés, míg nem egy délután váratlan esemény mindent felforgatott. Donna Cecília láthatóan megrendülten, könnyes szemekkel jelent meg a házamban. Mielőtt megkérdezhettem volna, mi történt, azt mondta. Nem bírtam tovább, Mária. Joao taszít. Változik, és nem mond nekem semmit. Én vagyok az anyád, megérdemlem, hogy tiszteljenek. Sokkot kaptam. Mit akart ezzel mondani? Joao mindig is szerető és tisztelettudó ember volt vele szemben, tekintélyelvű hozzáállása ellenére. De a vallomás hallatán valami kényelmetlenül éreztem magam bennem. A kapcsolatuk sosem volt egyszerű, de nem tudtam, meddig mehet el ez a kellemetlenség. A következő napokban a feszültség Donna Cecília és Joao között erősödni kezdett. Először azt hittem, hogy ez csak egy pillanatnyi nézeteltérés, de hamar rájöttem, hogy van több. Valami, amit korábban nem vettem észre, de ez most mindenki számára látható volt. Kapcsolatukat titkok és mély haragok fémjelezték, amelyek addig rejtve maradtak. Ekkor egy egyedül folytatott beszélgetésünk során Joao felfedett valamit, amitől teljesen elnémultam. Mária, fogalmat sincs arról, hogy anyám mindig hogyan bánt velem. Egész életemben arra használt engem, hogy irányítsa apámat. Úgy nőttem fel, hogy ez normális, hogy állandóan rendelkezésére kell állnom. De amikor összeházasodtunk, minden megváltozott. Családot alapítottam, és ő nem tudta, hogyan kezelje ezt. A szívem összeszorult e szavak hallatán. Tudtam, hogy Donna Cecília uralkodó nő, de nem gondoltam volna, hogy Joaóval való kapcsolata ennyire zaklatott lesz. Az a gondolat, hogy úgy manipulálta az apámmal kötött házasságát, hogy mindennek a középpontjában maradjon, még nehezebbé tette a család valóságának megértését. Nem akarok többé az lenni, akit ő elvár tőlem, Mária, folytatta Joao. És ez tönkreteszi őt. A helyzet még zavarosabbá vált, amikor egy viharos éjszakán Donna Cecília ismét engem keresett. Ezúttal fáradtabbnak tűnt, elveszett tekintettel, mintha évtizedek súlyát cipelné a vállán. Tudom, hogy azt hiszed, nehéz vagyok, de nem tudod, min mentem keresztül, hogy idáig eljussak, Mária. Nem veszíthetem el Joaót. Ő mindenem. Nem érted, de ami köztem és az apja között történt, az sokkal bonyolultabb volt, mint ami ennek látszik. Nem csak anyja vagyok, hanem nő vagyok, akinek mindenért meg kellett küzdenie. Szótlan voltam, a szívem a mellkasomban dobogott. Soha nem beszélt velem ilyen nyíltan a múltról. Mit javasolt? Hogy a kapcsolatot Joao apjával árulás és titkok jellemezték. Meg akartam érteni, de a zavar csak fokozódott. Donna Cecília szinte suttogva folytatta. Joao apja elárult. Ezt nagyon későn tanultam meg, és megbocsátottam neki, de nem tudtam megbocsátani magamnak. Szigorú voltam Joaóval, mert azt akartam, hogy olyan legyen, amilyen én nem lehetek. Azt akartam, hogy ő legyen az a férfi, akiről mindig is álmodtam, aki erős tud lenni számomra. Szavai vihar erejével hatottak rám. Soha nem gondoltam volna, hogy viselkedésének okai ennyire mélyek és traumatikusak. Nem csak nehéz anyós volt, olyan nő volt, akit a fájdalom, az árulás és az identitásának épségben tartásáért folytatott küzdelem jellemez, a sok csalódás közepette múlt az idő, és a tengerparti ház, amely egykor a béke menedékhelye volt, egyre fokozódó konfliktus központjává kezdett válni. Donna Cecília mintha jobban elhatárolódna Joaótól, én pedig mindezek közepette nem tudtam, hogyan viselkedjek. Tapintható volt a feszültség anyja és fia között, és leginkább azt akartam, hogy a helyzet valahogy megoldódjon. Ekkor robbant fel minden.
Egy feszült éjszakán, egy nyugodtan induló beszélgetés során Joao olyan kinyilatkoztatást tett, amely mindent megváltoztatott. Nem bírom tovább. Mária, én felfedeztem valamit. Valamit, amit anya soha nem mondott el. Évekig titkolta előlem, és azt hiszem, itt az ideje, hogy megtudd. A testem megdermedt. Mit akart elárulni? Az utolsó dolog, amit szerettem volna, az több titkot. Komoly tekintettel és szomorúan folytatta. Olyan ember fia vagyok, aki nem az apám. Donna Cecília egész életemben titokban tartott ezzel kapcsolatban. Az a férfi, akit apának neveztem, nem az igazi apám, és soha nem volt bátorsága elmondani. Ezt csak nemrég fedeztem fel. A kinyilatkoztatás abszolút sokkoló volt. Az elmém megpróbálta feldolgozni ezeket a szavakat, de nem értettem, hogyan lehetséges ez. Hogyan élhetett le Joao egy életen át abban a hitben, hogy az apja nem ő. Amikor Donna Cecília szembesült a kinyilatkoztatással, nem próbálta tagadni. Fájdalommal és sajnálkozással nézett rám, mintha végre készen állna, hogy szembenézzen múltja szellemeivel. Tudtam, hogy megtudod, Mária. Nem akartam, hogy tudja. Olyan sokáig védtem ezt a hazugságot, mert féltem, hogy eltéved. Szerettem azt az embert, de a titok nagyobb volt nálam. Mindennek a súlya ránk nehezedett, és most először tűnt úgy, hogy Donna Cecília valóban, legalább részben, kiszabadul a láncaiból. De ugyanakkor a bizalom közte és Joao között megtört, talán örökre. Mi lesz ezen túl? Hogyan épülnek újjá a családi kapcsolatok, miután annyi titokra fény derül? És ami a legfontosabb, lehet-e újra kezdeni ennyi fájdalom közepette? Csak az idő fogja megmondani, a hónapok teltek, és a történtek súlya még mindig ott lógott a levegőben, mint egy sötét felhő. Az éjszaka, amikor a titok kiderült, mindenkit mélyen megviselt. Az otthonunk, amely eddig békét adott, most úgy tűnt, hogy minden sarkában ott lóg a feszültség. János el volt keseredve. Láttam a fájdalmat az arcán. Ő mindig nyugodt volt, a családunkat helyezte mindenek elé, de most úgy tűnt, mintha elvesztette volna a talajt a lába alól. A családja története, a saját élete új értelmet nyert, és most próbálta megérteni mindazt, amit élete eddigi részében elnyomott. A szobájában ült, és az elmúlt évek mindent átformáló gondolatai között elveszve nézett egy régi fényképet. Mikor beléptem, fáradt mosollyal üdvözölt, de még mindig a tehetetlenség határán volt. Nem tudom, mit gondoljak, Mária. Nem tudom, hogy most ki vagyok. Minden, amit eddig hittem, minden, amit felépítettünk, hazugságokra épült. Hogyan nézhetek most a mamára? Hogyan folytathatjuk mindezt? Mondta csendesen. Leültem mellé, és rátettem a kezem a kezére. Tudtam, hogy most nem tudok sokat mondani, csak ott kell lennem, mellettük, amikor szükségük van rám. János, nem várja tőled senki, hogy elfelejtsd, ami történt. Nem mondom, hogy könnyű lesz. De amit érzel, amit választasz, az határozza meg, ki leszel a jövőben. És mi, mindannyian, tudunk dönteni arról, hogy mit kezdünk ezzel a helyzettel. A megbocsátás nem törli el a múltat, de gyógyít. Lehetőséget ad arra, hogy újra kezdjünk. Nem azért, hogy könnyű legyen, hanem azért, mert szükségünk van rá. János elgondolkodott. A fájdalom még mindig ott volt az arcán, de talán egy kis reménysugár is felcsillant. Igazad van, Mária. Nem tudom, mit kezdjek mindezzel, de próbálom megérteni. Megpróbálom megbocsátani, magamnak és a családnak. Nem neki, hanem magamnak. A következő nap reggelén a házunk atmoszférája egy kicsit könnyedebbé vált, bár még mindig éreztük a nehéz terhet, amit a titkok súlya rakott ránk. Donna Cecília ezen a reggelen csendben végezte el a házi munkát, mintha igyekezett volna valamit jóvá tenni, amit korábban elrontott. De mikor délután meglátogattam őt a házban, ő már máshogy viselkedett. Még mindig ott volt a fájdalom, de valami új dolog is kezdett körvonalazódni. Mária, tudom, hogy mindez túl sok, de tartozom neked egy magyarázattal és egy kéréssel. Életemben mindig próbáltam Jánost megvédeni, de most úgy érzem, hogy én voltam, aki őt sértette. Nem voltam jó anya. Nem tudom, hogyan kérhetek bocsánatot, de kérlek, adj esélyt, hogy próbáljak más lenni. Szótlanul néztem rá. Az a nő, aki mindig olyan kemény volt, most egy olyan anyává vált, aki végre felismerte saját hibáit. Az a valaki, akit eddig csak ítélkezés és kritika jellemeztek, most elismerte,
hogy talán ő is elvesztette a kapcsolatot a fiaival, miközben mindent megpróbált megvédeni. Azt éreztem, hogy nem vagyok képes azonnal megbocsátani neki, de mindent elmondott, amit sosem mondott eddig. Valami abban a pillanatban megváltozott bennem is. Pár nap telt el, de a csend, ami beborította a házat, egyre nehezebb volt elviselni. Dona Cecília és János között látszólag kezdtek tisztázódni a dolgok, de én éreztem, hogy a múlt titkai még mindig ott lebegnek felettük. János próbálta megérteni, hogyan kezelheti a múltját és miként haladhat tovább, míg Dona Cecília igyekezett mindent megtenni, hogy elnyerje a fia megbocsátását. A legnagyobb változást mégis akkor éreztem, amikor végre egy nap, miután már mindketten hosszasan beszéltek, János egy reggel reggelizés közben egyszer csak így szólt. Mária, tudod, mikor apa meghalt, soha nem beszéltünk igazán. Most, hogy megtudtam az igazságot, úgy érzem, hogy elvesztettem őt. Nem a vér szerinti apám volt, hanem az, akinek őt hittem. Azt hittem, hogy mindent rendben találunk, de most nem tudom, hogyan tekinthetek rá. János, tudom, hogy ez fáj. De most, hogy tudod az igazságot, nem változtat a szereteten. Miért ne próbálnánk együtt újraépíteni azt, amit eddig megéltünk? Válaszoltam neki, próbálva megbizonyosodni róla, hogy most egy új esély előtt állunk, fél év telt el. Az otthonunk, amely már annyi fájdalmat hozott, most új értelmet nyert. Dona Cecília egyre gyakrabban látogatott minket, de most már nem volt olyan tolakodó. Lassan tanulta meg, hogyan kell tiszteletteljesen viselkedni, hogyan adhatja meg a megfelelő teret a fiának. Kezdte megérteni, hogy a múltját nem törölheti el, de talán segíthet a fia és a családja számára valamit felépíteni. János is egyre inkább megtalálta a helyét. A kapcsolatuk, bár még mindig nem tökéletes, már nem volt annyira mérgező. Egy nap, miközben a tengerparton pihentünk, Dona Cecília halkan megjegyezte, miközben egy pillanatra megállt, hogy figyelje a naplementét. Nem tudom, hogyan köszönhetném meg, Mária. Amit adtál, amit mutattál, az több, mint amit el tudtam volna képzelni. Az életünket nem tudom újra kezdeni, de igyekszem, hogy egy jobb anya és egy jobb nagymama legyek. Ránéztem, és bár nem mondtam semmit, éreztem, hogy végre valami igazán mély változás történt. Az utunk nem volt könnyű, de most, a csendben, a családunk körében, végre éreztük, hogy a legnagyobb vihar után egy új nap felkelni készül. A családunk újra egyesült, erősebb és kész arra, hogy újraépítse magát.